Üdv újra itt a Cyberpunkban. Múltkori kalandunk ott ért véget, hogy Evelint megtaláltuk, sikerült is kiszabadítani, ott van Judinál. Megyünk tovább. Nézzük, mik lesznek ma. Már átnézegettem az aktuális feladatokat. Mi van? Itt a spanunk. Johnny bácsi. Beszéljünk már vele. No. Interesting. Would you look at that? You see it too, right? Mi? Either gone completely whacked or I'm having a mystical moment. What's that chick's name? The one with the hair? Misty? Yeah. More likely a neuron misfire for Ó, erre emlékszem, azt hiszem ez ilyen graffiti gyűjtögetős. Tehát, hogy vannak a városban ilyen elszórt graffitik, ezeket lehet így bekamerázgatni. Na, gyűjtsd be a fegyvert Wilsontól. Megnézegettem, tök jó volt, ugye volt egy múltkori bulink, itt voltak a fegyverek, csak hát nem vettem fel őket, úgyhogy most begyűjtjük. Hát, ha ad valami hasznosat. Bár kétlen. Ha jól tudom, ebben a robottal lehet is boxolni. Alright, let's see what you got. What I like to hear. Na. Oké. Most van, amit nekünk ez... Ja, aha, ezt a fegyvert, ezt ingyenre adja, mert ez volt a küldetés, jó. Szuper. Ingyen fegyvernek ne nézd a fogátom. Na. Nézzük. Mik vannak itt? Velszma, ugye meghalt barátunk, Jackie bácsi. Van üzenet tőle? Ugye meglessük. Meredith, Takemura, Vaka, ott van Velszma. Hívjuk már vissza. Ezt most lehet, hogy nem jól választottam. Úgy föl is tudnám őt hívni? Kapcsol, ott van Velszma, akkor föl is hívjuk. Na, jó, meghúztam itt a fülesemet. Good to hear you. Finally. Been a long time since we talked. Since when Jackie passed away. Calling to offer my condolences. Offer your condolences. Why, Jesus Christo, you lived under our roof. Have the decency to treat me like some stranger you just met. I was going to call you. I prepared an ofrenda for Jaquito. We can't let him go without a proper goodbye. The ceremony will be at the Coyoteco home. Many of his friends will be there. Say no more, Mama Wells. I'll be there. I did not doubt it for a second. Ahí te veo, Vi. Oké. Akkor most már kaptunk egy feladatot, hogy találkozzunk Velszmával. Ha jól tudom, van egy olyan is. Nem tudom, emlékszik-e még valaki. Viktor bácsi beültetett nekünk egy nagyon frankó kis szemet. Hol vagy? Az egész kifizetve. Kifizetjük Viktor bácsit, ne tartozzunk neki. Ugye az a... Hát meglepodóbb ilyen optika valami. Kosó vagy valamilyen optikát kaptunk. Ugye aminek köszönhetjük ezt a jó kis szkennelőt. Ja, hogy itt is be lehet jutni. Itt volt a cica. Most nincs itt. Na mindegy. Hát kiberverekkel nem fogunk szerintem most foglalkozni, mert pénzzel se állunk valami jól. És nem tudjuk kifizetni az embert, mert nincs pénz.
Listen, Mindegy, ha már ide eljöttünk, azért beszéljünk már vele legalább I'm seeing két some szót. weird shit around town. Like murals or something. But no, they're not real. Just a Kiroshi blip. Could take a look. No, images are too complex for a blip. It's like they're... Ja, most arról a szimbólumról beszélünk, amit ugye Johnny mutatott nekünk a falon. Brain can't handle the data overload. Either that or it's reached the cortex. Can you do anything? Nope. Better find a way to get rid of that chip. Oké. Na. Tehát akkor... Ja, itt az optika neve. Hiroshi. Oké. Hiroshi optikán. Most tök jó, eljöttünk Rick papához, csak nem tudjuk kifizetni, mert hát nincs ennyi cashünk. Mi van még itt a közelben, lássuk. 20 méter. Ja igen, ugye az a Vic. Hát akkor viszont szerintem meg elmegyünk Vesz mamához. Találkozz az Afterlife-ban, Vesz mama. Találkozunk. Ráadásul még jó messze is van az öreglány. Mindegy. Ez biztos, hogy szereznünk kell valami kocsit, ugye, mert a Delamain a sajátunkat lezúzta. Tehát... Mik ezek a halálfejes valami? Ezek valamilyen górék, vagy bosszok, vagy valami? De gondolom, az sem mindegy, hogy hol lopok autót, mert ugye itt már... Azért odafigyelnek ránk a rendőrök is. Innen nyúlunk egyet a parkolóba. Jajjajjajjaj. Ez mi volt, srác? De sprinteljük. De állat, ez az autó csak vezethetetlen. NCPD! Na már őrjöngenek, NCPD. Húha. Ugye ezek? De ezek mi az Istent akarnak tőlem? Nem ártottam senkinek. Hagyjatok már! Úgy, hogy a retekben nekem meg a hidon kéne fölfordulni. Nem áll! Gyerekek, ez egy hulladék ez a kocsi. Vagy csak én nem tudom irányítani. Ne lökjél ki! Ez a paraszt. Ki a tökön volt az, aki elkezdett darálni? És még jönnek ám utánunk. Milyen jó ez a kis koreai zene, vagy mi ez? Nem is tudom, mint hogyha valami rossz kínai adót bekapcsoltam volna. Vigyázz! Barom! Already? Sure got that ear to the ground. Na, azt hiszem, hogy láttam. Lekoptak. Gondolom most a pixerek zargatnak folyamatosan telefonon, mert 2 kilométert megyünk, úgyhogy szerintem most átlépünk pár ilyen határt. Ez a kocsi egész irányítható, hogyha begyorsul. Rossz fele megyünk. Odaérünk? Itt van mindjárt 250 méter. Na, meg is jöttünk a folyathoz. Itt hagyjuk ezt a jó kis verdát. Amúgy nagyon karajul néz ki. Azt nem gondoltam. Jó, kiszálltunk az autóból, nem kell. Köszi. We got to get rid of it. Really? He's pretty massive. Szegény vászmon. V, nice to see you. Oye, sit.
Sit. You want a beer? Dobjuk le magunkat. Wouldn't mind one. Na, dobjál meg egy sört. Salud. Azért ez igen. A lot of time has passed. Nem sörről volt How szó, you ez been? ilyen kis tequila feelingem. Been better, to tell you the truth. What is happening? That night when Jackie fell. Let's just say things haven't exactly been easy since. Yo sé cómo te sientes. Todos lo sabemos. I am in the middle of preparing an ofrenda. There is still so much to take care of. Want to take part in the ceremony, but want to do it the right way, in line with tradition. Alatt jól néz ki még mindig ez a hely. But something I'd lay by his casket that'd do justice to his memory. I don't got anything. But your heart is in the right place, mi niña. Don't worry. It's symbolic. Look for something in his garage. His past is all there. Thanks, Mama Wells. Don't mention it, Vi. Na, You have respect. I admire that. The garage is on Republic. Ahí te veo. köszönjük. Akkor megnézzük a barátunknak a garázsát. És épületet gyűjtünk a gyászbeszédhez. Hi, Ó, Vi. itt van Misty is. What are you doing here? Sitting and waiting. And yeah, waiting for him. Though I know he's never coming back. Lately, I've just been coming here to sit. An hour. Sometimes Lordy. 2. I know it's gunk, it's just... I miss him. A lot. Wanna sit? Catch up? De hogy nem? Hardly gonk at all. Just, well, human. I guess. You know each other long? Kicsit Half eldomázunk. our tőle. lives. Nem leszünk paraszt. Grew up in the same streets. Saw each other a lot, but just never got together. Till a year back. Yeah. Best darn year of my life. Egy év és örökre valóságnak tűnik. Jack talked about you a lot. Always saying how much you meant to him. Did he really say that? I bet he used different words. Maybe, but that's what he meant. I really believe that. You actually got to know him. The real Jackie. Everybody else thought he was a goofball with a rough-hewn face and an Én nem tudom, én edge. nagyon bírtam azt a nagy darabot. But they're Kár, wrong. hogy ilyen hamar kinyírták. Nah, Jack was a little of that too. Always looking on the bright side. He wore his heart on his sleeve. And wasn't at all afraid to live fully. Had his inner demons, though. Who doesn't? Exactly. They're what makes us who we really are on the inside. Na, There's a huge chunk of his past in there. Mama Wells is having a send-off for Jackie. I need to van find kedve something neki is. he really cared about. Mind giving me a hand? I'm not sure I should go in there, V. Still too soon. No, it's ja, nem not ez az a that. raktár. Mama Wells and I aren't exactly on the best terms. She wouldn't want me touching any of his things, disturbing the memory. That I know. Jackie'd want you here. That's more important. Na, ez az. Come on. Nézzük Jackie bácsi rejtett búvóhelyét. Hát, ha találunk. Ezek mik ezek? Már ilyen megint ilyen falba olvadó csótányok? Nézzét? Vagy milyen molylepke, vagy légy, vagy nem mindegy, nem tudom. Nézelődjünk. Gotta be hanging here since 2020. Jackie loved to pump iron, didn't he?
He called it his form of Itt az meditation. árcs. He used to say barbells are the best Ez nagyon listeners. vagány ez a kis They fotó. understand all your Állat. problems and never give you gonk advice. Fine piece of metal and mechanics. He was so psyched. Ezt mindig irigyeltem tőle. Főleg amikor a második melónk volt talán az, ahol ott állt. Guess no man cave's complete without some of those, huh? Aha, ja, He igen. said they're collectibles. They don't print them anymore. It's definitely why they're up there, yeah. Mi van még? Ja, a pia. Still full. His favorite. Strategic reserve. No touching. Stratégia. How come? Tartalék. ¿Por qué no puedes tocar una reserva estratégica? Va? Az mi? Na. Nem tudom mi az. Menjünk tovább. Locked. Wonder what's in there. That's his lair. Slept there. He must have had a different key. Let's look around. Might be tucked away somewhere? Aha. Tehát akkor az egy rejtett rész. For whom the bell tolls. Ernest Hemingway. Jack read it a dozen times. Always right before a Filozófus is big volt. job. Még sokat olvasott, He meg said the guy kiderült. who wrote it was tougher than Morgan Blackhand. You read it? Is it any good? Kéne találnunk valahol egy I never kulcsot. got the chance. It'd be a good tribute for the Ofrenda, though. Hol lehet kulcs? Kulcs lennék, hova bújnék? Mi az? Cső. Jó. Nem áll. Be akarok menni oda. Love to poke around engines. He was 15 when he first got papám. on a bike. Knowing Minden him, egyes it nyomvat was a interakció miracle meg he lesz never ebbe a wiped out. garázsba, csak az a nyomvat kulcs nem lesz meg. Amúgy azt hittem, hogy a könyvben van. Mi volt még itt? Még előbb valami világított, nem? Moci, poszter, az mi? Basketball signed by Dante Gonzalez. Autogramos labda. He was from Haywood, too. Everyone here shot hoops. Iderről Dante ran beszélünk már. circles around Hol him. a kulcs? I think he might have been the first kid to ditch the Valentinos. Like Jackie? They both wanted more out of life. Ember ott a kulcs, Dante's az azt captain of the NC Found it. Blackouts now. Nem áll. És miért ott van ennyire van? Na mindegy, nem. Oh, Jackie. A mandala? Azt. It's a long story. Hey, you alright? És haverunk festette. I'm so much better than all right. I once told Jackie he should sweep all the dark energy out of this place. A sand mandala would do the trick, for example. He told me that Ott van out of valami sand kép. he'd build a castle, a home, the Wells family hideout, stronghold. Itt a tárgy összetevő. I guess Nem you olyan made a rosszul bigger még is impression hol than you thought. I guess I did. It's Kicsit beautiful. görbének tűnik, ez It's nagyon hideous. parasztok. But it's also the most beautiful thing I've ever seen. De legalább őszinte. Ez mi? An aquarium? It used to be tacos. And Taco was... His fish. A dwarf shark. Like Perpecál. mini. Sounds like a Ilyen mighty jó dolgok expensive vannak a fish. jövőbe. Oh, I don't think he bought it. Na, mi van még? Leather belt? Sort of a memento. His dad's. Used to beat both Jackie and his mom with it. Until one day, Jackie fought back. Kicked his butt. Kifoszhatatlanság tárháza az a nyomvat garázs, basszus. Old man was hospitalized and then he left. Why'd he hold on to it? In case his De dad ever rohadt comes back. interakció. Jackie's favorite tequila. It's still sealed. Az nem jó ajándék? It's his lucky charm. Vagy már mint ilyen One of the first bottles Yes. ever made by Jesus de Abajo. The ofrendára. founder of Senson Tequila. Only 100 of them left in the world. All owned by the 1%.
How did Jackie get this Az one? kemény. Some shriveled abuela in Mexico sold it to him. Told him De Abajo had stolen her recipe. Na. Meg vagyunk. Ez jó lesz. Taking this, yeah. Perfect for Jackie. Amúgy ez majdnem tök úgy You néz got ki, mint a something for your másik üveg, friend, amiből bent ittunk. But we could look around a little more. Na. Miszti, örülök, hogy kibeszélgettük magunkat. Where's it going? Actually, Via, I think I'll stay a while. Menjünk vissza a Say bye to him here. tiszteletadásra. Mama Wells wouldn't want me there anyway. Ugye nem kell megvárni, végig beszélni nekem az egész utat. Na, Then go raise a glass to meg him, is Padre. jöttünk. A few glasses. Itt a De pádre. acuerdo. P, it's good you're here. We're about to start. Sit down, please. Üljünk le. Hey, V. Na, még a Viktor is itt van, ezért tegsebész csáó. Nem a I legizgalmasabb thank részek, you all de for coming today. ezen is végig kell menni. I'm not going to tell you what kind of man my son was, or lament about how much I miss him. Nagyon keményen meg van csinálva az a kis oltár. I'll tell you a story. When he was about 19 years old, Jackie was in the Valentinos. They were at war with Maelstrom back then. I get a call from the hospital. They tell me he got shot 3 times, just by the heart. Hogy körbeálltak He was az emberek. conscious when I get there. So many tubes coming out of him. He looked like a pulpo, like an octopus or something. He tell me, he said, "No te preocupes, mama. Look, I'm bulletproof. Nothing bad will ever happen to me." And when I go, he take off his Valentino's ring. He swear he won't need it anymore. But he was not scared. He just didn't want me to worry. Descansa en paz, mi hijo. Na, ja, igen. És mindenki lerakja a kis ajándékát, gondolom, mond egy pár szót. Among the membership of the Night City Devils Boxing Club, we had this saying. Make your best friends among the fighters who knock you out cold. And it's true. Jackie's arm was a cannon. No one's ever hit me as hard. I can still almost feel it. Mindenkinek van egy jó sztoria nagy boilerre. "12 rounds, buddy." Me mandó Camporta. Lamenta no estar aquí. Todavía le quedan 4 años que cumplir. Me pidió que leyera esto. Recuerdo cuando Jackie se nos unió. Era un niño fuerte. Cuando decía que iba a hacer algo, cumplía. Tenía honor. Podría haber llegado lejos. Mis condolencias a la familia. Que descanse en paz. De gondolom valami banditák. Valentino. Anyone else? Elárulunk. I often think back to the first time me and Jack met. I'd been hired to drive him and some contraband across the border. He'd bought some goods, klept from Arasaka. Top secret, priceless. A lizard. Ja, hogy így az elején. And I remember what he said then. That I came from a place where everyone's family. So, he must be too. Jackie Wells. Mindenki a The best barátja. friend you could ask for. Loyal to a fault. Once he set his mind on something, he was ready to die to achieve it. He once told me,
chica, the one thing we can't do is be afraid of others. Na, He kept Haywood in his heart, always. It made him who he was. But most importantly, Jackie loved life and had no fear. Heart on his sleeve, he didn't overthink things, he just went for it. Thought he was bulletproof. And that he'd become legend végülis az at the Afterlife-ból afterlife. leadta a receptjét, úgyhogy And ultimately, reméljük meg fogjuk találni he ezt a did what he koktélt set out to legközelebb. do. Shit in the shoes of some powerful people. If he's watching, bet just about now he's flipping them all the bird. Na, tegyük ide mi is a kis He always wanted ajándékunkat. more than he got out of life. Rest easy, Chum. I would like to say a toast. Na, ígyunk. Por mi hijo. Thank you for your kind words, V. I'm glad you're No. here. It was a beautiful ofrenda we gave him. Do you know what? You're a good woman. Jackie would want you to have these. Thank you. Mi ez a I'll kulcs? take such good care of it. Cuídate, V. Kaptunk egy kulcsot. Oké. Mi van még? Beszélj Viktorral, beszélünk a bárpultosra. Pour you another? For Jaquito? Na, ígyunk egyet Hol? még Jackie bácsira. For Jackie. Campos. Hey, man, sister. Anyád, de jól néz ki az a Says he feels pultos. like he lost one of his own. I wonder if he'll be as torn up after you die. Chingado. Don't go Mekkora starting egy something, állat. eh? Not today. Jó. Úristen. Itt azért vannak még opcionális melók. Beszélj a Valentinókkal, és ezeket hogy a jó retekbe találom meg. A Valentinókkal beszélnünk kell, Hey, gondolom you! ők vannak Have a drink with irodalva. us. Hmm? To Wells? Iszok All én right, why veletek. not? To Wells! Ez mindenkivel inni kell, hogy ez a feladat? Good for now. Thanks. See? You gotta know when to stop. Ay, give me a Milyen break. hangod van már? All right, let's go. Beszéljünk, ja, itt van Viktor bácsi. Gonna miss him. I already do. Gyorsan lenyomatjuk ezeket a kis opcionális melókat. Me too, chica. Me too. Here's to Jackie. Gone off to greener pastures. Szerintem is a Viktor saját hangja lenne. Jackie Wells. Ó, gyerekek, itt remélem, hogy nincs olyan a GTA-ban ilyen alkoholos effekt, hogy utána így megy az ember, mert tohányok. A proud son of Haywood. I should mingle, Vic. És kivel kell még Sure. beszélni? See you Lupe's later. been handling their loss pretty good. Pádra is itt van valahol. She's a strong woman. Ő egy kopasz figura volt. Ugye valaki, ahol a pádra? Az valami ízés. De itt van fönt egy... Ott van fönn az öreg, nem? Aha, ott támaszza az izét, csak hol a lépcső fölfele. Itt van, megvan. Ott. Már megyünk is oda. Na, Here to Betámasztok say mellé a goodbye to one of your kerítést. own, Padre. I'm here to say goodbye to a good man. I'm gonna move on. Go with God. jó, beszéltünk mindenkivel. Akivel kellett. Azt hittem, amúgy valaki akar valami érdemeset. Vagy érdekeset. Én nem tudom, még amúgy a régi Cyberpunkban itt lém lett, hogy itt Jackie bácsinak nincs ott a pisztolya. Na mindegy.
Lehet majd egyszer. Na. Nézzük, milyen melóink vannak. Most már hirtelen én sem vagyok képbe. Menj az Afterlife-ba. Afterlife, megyünk akkor egy kicsit tovább a főszálon. A rúzsal. Úgyhogy szerintem marad ez a meló. Nem már. Megkaptuk Jackie Archerét. Ezt adta Wellsbomba nekünk ajándékba. Ajdá. Húzd már a retekbe, a terepjáróval, hogy mindig elém rak valakit. Zedisznózom a hova. Csak tök jó, hogy átjöttünk a világ másik végére, most már motorozhatunk vissza. Hey! Ez driftel is. Az így kidolgozza rendesen a motorozós, de fogjuk rá, hogy motorozunk. Érdekesen üdvözlöm a paripán. Maradjunk annyiban. Amúgy esküszöm, motorokkal sokkal jobban szeretek közlekedni az ilyen játékokban, mint autóval, mert lehet, hogy a motorral koccansz, akkor lerepülsz róla, de az, hogy el tudok lavírozni az autók között, nem tudom, gyorsabbnak érzem mindig, tehát. Én amikor jól emlékszem, először is játszottam ezzel a játékkal, mindenhol motorral mentem. Úgy vannak benne nagyon jó járgányok, meg minden, de nekem valahogy ez a motorozós dolog, ez szimpatikusabb. Valaki hív. Ez is jó, följössz a patkára, leveredsz róla, azt mész tovább. És két erdő között behasítunk. De jó Isten, nézd. Ez, hogyha első kerekezni akarok vele, vagy mi? Ott szorunk le. És már itt is leszünk az Afterlife. Meg is így. Ez az. Na. Ugye ezt a feladatot Johnny-tól kaptuk, hogy lépjünk kapcsolatba Rouge-ról az Afterlife-ba. Mi volt az a szkennelős? Valamit kell szkennelni? Menj már odébb, tetű. What, huh? Menj odébb, ott az a graffiti, szeretném beszkenelni. Mit érdeklődsz? Aha, be is szkenneltük, zsír. What now? Back up, crack some heads open, drag bodies inside. Hey. In you go. Afterlife's all about threat. Most meg se kérdezik ki, az jövök, csak menjek. Oké. Get you anything? Létezik már a Jackie cocktail, akkor iszok egyet. Meg akarok emlékezni, hogy barátom. Múltkor elmondta a receptjét. Megjegyezted? Yeah, sorry to hear. Remember his drink? Recipe? Vodka on the rocks, lime És juice, tudja a and ginger beer. receptet. Splash of love. That's right. In the drink's name. A Jackie Wells. Right. Well, the first Jackie Wells is on me. Nem áll. Could Esküszöm, definitely iszok go for a egyet. drink. Tough Úgy day. húznál meg. Like any other. So, what'll it be? Most mi van? Most itt mit kell csinálnom? Azt miért dobta föl? Jó, mindegy. Thanks, Claire. Azt hittem No keverő problem. Jackie Just Wells. holler if you need anything. Ezért válogassuk a piák közül. This trouble? Na. The net around me? You wove it. Látom azért rúst, Know az it. kicsit I lost védik. everything. Let me through be you. plain. Again. Na. Solve your own problems. Clean up You your know own what, Will? shit. Go fuck yourself. Te- Be careful who you bargain with. Itt kemény a csaj.
Na. Rogue? Wanted to talk. It's okay. Figyelj, nem is ismerjük egymást, de beengedne. Not here, not there. Who are you? Name's V. And what is it you want, V? Kicsit megőszült már a csaj. Megjött Johnny barátunk is. Fucking Rogue, just kicking it back on a couch at the Afterlife. Don't mess with her, she's got MRI, see right through you. Give her the truth. Need your services. Gotta track a guy down. Anders Hellman. Hotshot engineer, worked for Arasaka. Millisec. Anders Hellman. Bárhogy beborult a szemem, azt már egyből böngészi a világháló. Thanks. Jumping too soon. First, my help's got a price. Second and third, Dexter DeShawn, Jackie Wells, T-Bug. Multiple bells ringing, V. Left a lot of bodies behind. Death walks in your wake. Ez mindent tud rólunk, ez a csaj, úgy látszik. There's the bitch I know. Ask her about Saka Tower. How they shot me up right in front of her. They knew the risks. All sorts of shit happens. To all sorts of people. Even to the best. To you too, Rogue. Arasaka Tower. Remember? Who'd you lose back Jó van, then? nyomatjuk Johnny bácsinak a súgó szövegét. You came prepped. Of course. Anyways, feelings be damned, I've always said. This is pure biz. You need my help, so get those eddies ready. Nem, már még ennek is lóvét kell adni. Hát miből adjak, ha nincs pénzem? Uh-huh. And if I don't have the scratch, it's fuck off and have a Johnny, nice súgjál day. már valamit, amivel... No, more like come back when you do. Them's the breaks. Then, see ya. Soon. You know where to Hát find az, hogy me. nem mond valamit, amivel sokba tudnánk tartani, vagy... Most ez komoly, hogy gyűjtsek tetvest? Na jó van, mindegy. Hey, interested in some work? Nem érdekel most, Meló, köszönöm szépen. Get you anything? Hang on just a little longer, Chew. Nem elég, hogy tartozok Viknek, most már gyűjtsek lóvét rúgnak. Hát tök jó, hogy mindenkinek pénz kell. Mit csinál itt? Kis boxoló. Na jó, lássuk még miből élünk. Nagy Damlasz beszélj a zsarukkal. Beszélünk Takemura bácsival velem, ahogy is régen barátkoztunk. Itt van 200 méterre. 600. Jó, menjünk motorra. Annyit nem sétálok. Na. Szállj fel a motorra. Na még. Adál a motorunk, motoroznunk. Azt hittem, hogy is fölborul. Nem tudom, lehet ez most egy kirándulós rész lesz. Jó, oké. Ez egy kicsit a jármű irányítás azért. Én jobbra emlékeztem, de... Hol megyünk le? Igen, olyan, mint hogy jégen menne ez a nyomvadékmotor. Próbálják seggé. Jöjj a korlátnak és várj. Oké, lőjünk a korlátnak és várj. És kicsit elzsipadt a kezem, föl kell pumpálnom. A fejemből kivett golyó. It is good to see you, V. Seems pretty Takemura bácsi. secluded here.
It is appropriate for such a secret meeting. What the hell happened? Look close to awful. You see a man robbed of his implants, money and dignity. Look well. Még ki is pakolták a jó kis cuccait. It is not all bad. I am mostly unnoticed in the streets. Friend you mentioned Barátjáról here. érdeklődni. Oda? He should be here any moment now. Willing finally to give me the spec on him? He's Hanako-sama's bodyguard. Hanako Arasaka's? From the carrier at anchor in the bay? Saburo's daughter. Yes, and if he believes you, we'll next meet with her. And what's to stop her little errand boy from selling us out? Ő is az öreg He will izének. not do that. Arakasának a He's a lánya. man of honor. Right, because Arasaka's ranks are chock full of those. Do not confuse true honor with the petty morals by which you live. Szeretem az öreg szamurájt, mindig leszól. A good sign. He is usually camouflaged. Na, és most kijött, hogy mi az? Ja, jó, igen, előbb mondta, hogy a csajnak a testőre a Anoko, vagy nem tudom. Nem bíztató így az ember első ránézésre. Takemura-san. Oda. Is this her? Your thief? She's my witness, V. Can speak for myself, you know. So speak. I have been told you know things. Was there? Saw what happened. Mondjuk el az igazat. Yorinobu strangled you. Silence! Not one word more. Gondoltam. You will bring death to your door. But it is the truth. Hanako-sama must hear it. My one concern is to keep her safe in this city forgotten by the gods. Is she in danger? Now? Miért, mi van? No. Yet during the parade to honor Arasaka-sama, most certainly. I bring you this witness to his murder. And you dare to worry about a silly parade? Fool! Correct. But you can't ignore the truth. Jó lenne már komolyan venni őrét. Unlike you, I have not yet failed to keep my oath to do my duty. You will regret those words. The only thing I regret is that I came here to meet you. There is a price on your head. I do. Sorry, but this gonna take much longer. I do you a favor now by not cutting it off and taking it straight to Yorinobu-sama. What would you do now? Were you in my place? I do no favors. I would deliver you ahead to Yorinobu-sama. Oda! What? We're talking about a guy who killed his father to seize control of Arasaka. Gonna take an interest in this or not? I will not. But I will let you leave this place, this city, unharmed. If I see either of you again, I will not be so lenient. Be very careful, my friend. We are all so far from home. azért, amilyen parasztai. Good fucking riddance. 1 Arasaka whack job is already plenty. Fine friend there. Got any more? Alas, only him. Na hát akkor az pont jó. Legalább nem kell. Well, több kreténnel can't say we beszélgetni. didn't try. We tried, yes, and obtained something useful. How do you figure that? Na? Hogy a csaj ott lesz a What Oda said. felvonuláson? They returned to Tokyo after the parade. Do you not see the parade? It is our chance, perhaps. If, somehow, we can get to Hanako-sama, we must do a proper reconnaissance first. We'll need a precise map of Japantown. Hold on. It is your turn to call on friends. Do you know a fixer who could help?
Now just the fixer dame. Végül is Wakako Okada. bedobhatjuk az öreg Runs a lányt. pachinko parlor on Jig Jig Street. We must pay this woman a visit. Ennyi? Will you join me? Ennyi. Sure, why not? Egy kis buszlasz, járkál, öcsém. Mi a jó Isten volt ez, hajóküst? JJ Street. Az. What is this name? Just a night city name. Mindegy. Beware. Hülyeségeket You mock beszél me is. too often. Viszont, hogyha most lehet, You alright, jó, Goro? gondolom, még beszélgetünk addig nem, de utána átugorjuk. Yes. Why the sudden concern? Just asking. Does everything with you have to have an ulterior motive? I apologize. That came off wrong. I am simply not used to such questions. Meg gondolom, se kell People szokott like beszélgetni. Either we are doing well, or we are in a grave. Any idea what's going on at Arasaka? Only what I tudná can mindenki? surmise from what I see on TV. Esküszöm olyan, mint a közlekedés. Yorino and his puppets grin at the cameras and insist that everything is under control. But the wider the Szkeneljük a spy, rendőrt. the bigger the lies. Na. Akkor, ahogy ígértem, ugorjunk tovább. Gondolom, elautózhatnánk itt vele órákig is. Na, eljöttünk a Jig Streetre. Na. Ó, van spanom, állj meg! Állj meg! Na, pattanjuk. Remélem, nem kell rá várnom. Ja, ott szammog. Gondolom, nem kell őt megvárni, remélem. Én legalábbis nem fogom őt megvárni. Anyád. Hey, you're looking for some company tonight? Well, you found it. Itt aranyember. Mint a Star Warsból. Rogue, my sweet. This has got to be a misunderstanding. I've no idea who jumped your team, but the claws, no, never. My boys know their place. I'm sorry, got to go. I have guests. Na, ide értél te is. Végre lerakta a telefont. V, so nice to see you. Ez a sok csik ilyen nagy füstöt And csinál. your charming friend is? Happen to be working together, that's all. Takemura Goro desu. Okada-san, お会いできて光栄です。 Ah, a true gentleman. Ah, Remélem, nem shame most akar neki elni that he's pasizni a being vénasszony. hunted by all Arasaka's tin soldiers. And you, V, bring him to my door. Give me one reason why I shouldn't notify the proper authorities right away. Eddie's is why. Always about Eddie's, Wakako. You wanna make 'em, we got biz. Doesn't get any simpler. So tell me, and mark well I still have my phone at hand. Need intel on the parade that's scheduled to come through Japantown. So it's Arasaka. Again. Mi más? Erről fog szólni ez az egész játék, az erekeszár. What I fail to understand is, why come to me? Did Mr. Deshawn not come to the phone? Hát ő szerintem nem is fogja fölvenni. Come on. Got your finger on the hood's pulse. Know everything. Parade honoring Lex Segura bácsit aztán pont Arasaka. ez a Yakuza You're hívta prepping ki. in some way. No doubt. Won't see me dressed in mourning. 今なんて But the rest is true. Na, Everything's on the shards. How much does this cost? My pockets are empty. Clearly. My gift to you, it's free. Okada-san,
What is free often proves most costly. Igen, azért itt a kis jakuzánk belát a sorok mögé. Jó, én nem kérdezek, én elveszek. Japantown. Whole district is to be sealed off for the parade. Dashi platforms, the main attraction. They'll fly this way, high above street level. Along the parade route, balconies, footbridges, and vantage points affording good views. Hanako Arasaka, the guest of honor, will deliver her speech from the largest float. She'll do this exactly here. Got no idea about security, but given recent events, expected to be tight. Our last parade, Arasaka undercovers infiltrated the crowd. Not to mention a smattering of sharpshooters, drones. And if that's not enough fun for one day, a net runner, one at least. They use the city CCTV to observe everything. Main access point here. It's an old automated control center. If you ask me, most useful by far. At the end, the floats will float out of Japantown, and we'll be left with trash up to our elbows that no one will collect. That's it. It's all I have. It must be enough. Then go. Be on your way. Azért az öreg lány hasznos ismételt. Thanks, Wakako. Köszönjük. We appreciate this, Okada-san. Na, Takemura bácsi reméljük elégedett az információval. Menjünk valahova? A delightful, mature woman. Na, még figyeljétek, mert még ő is jónak találja az öreg lányt. Just what we need. But I will try to investigate further. I will stay here some time and call some associates. Okay. The moment I learn something new, I will let you know. Super. Stay safe, Goro. You as well. Until next time. Na, megint bejött ez a gyűjtsé 15 000-et. Nem tudom miből. Lehet itt beállok valamelyik bordélyba, aztán órabéres leszek, vagy nem tudom, hogy gondolja a játék, hogy ennyi lóvét gyűjtsünk. Ó, de jó. Mellékes meló. Ha már itt vagyunk, nézzük már meg, hátra kell lőni. Ki tudja, mit találhatsz? Hát nézzük meg. Listen to that guy. How'd you rate his chops? Na, legyen nem rossz. Nem tudok paraszt lenni. Sounds alright, I guess. Easy listening, at least. Know why? Technique's second rate, but the feeling, that's what counts. Guy's hurt, got something he can't take, and it shows. Could stand a little more stage presence. Fingering's all wrong, loses the tempo more than he keeps it, but not bad. Really know how to give a guy a compliment. That how you got your start? Street busker with big dreams? Don't make me laugh. No time for playing my way to the top. Was too busy shaking the world awake. Johnny nostalgia kicsit. Being at the top can be worth it. Wanna shake the world, you know? World's gotta feel you first. And you pay for it. You spend your lyrics laying waste to the big record corps. Who's gonna sign you then? But give up your ideals, and no amount of eddies can buy them back. All right, princess. At least you played some gigs. Saw those memories of yours. True. Played where we could. Parks, old factories, underground clubs. Had an audience from the start. Some recorded our stuff, didn't even know who we were. So, you're saying some old samurai bootlegs are still floating around town? I smell heads. No idea you were such a materialist. Could almost cry. Almost. Jokes aside, you think those tapes still exist after all these years?
You know, Rainbow Keresünk old school Cadenza's not szamurájos far from cuccokat? here. Még a Called Me végén. Plague till the band fell apart. Great spot. Place for people with their heads on straight. Maybe they'll know something. Hova megyünk? Ez már tényleg az ázsiai menő zene, vagy mi ez? Johnny? Pretty sure they turned your great spot into a Biztos, snurp hogy shop. kajáshoz jöttünk? Mindless fucking consumerism wins the day again. Nekem nem kell kaja. Wait for the other team. Mit akarsz? Huh. This is why you don't bring back fallen warriors. Sooner or later they're gonna see Hol vannak a everything they szamurájos fought cuccok? Azt mondtad, for ide kell turn to jönni. shit. Szamuráj You know anything felvételeket about bootlegs from Bemegyek the a Rainbow McDonald's-ba, Cadenza és megmondom, hogy days? szamuráj Like, say, felvételeket keresek. Dunno, samurai stuff? De kicsit se fognak hülyének végzni. Oh, Kb. that mindig. ugly red face on black? Yeah, even I know that one. Old Ocsmán, guy comes vörös by arc, here fekete sometimes alap. wearing their shirt. Spends the whole time yakking with his psychophant friends. Wouldn't happen to know where I could find him? You can find him living back in the 2020s. But besides that, he's out there in the market. The Crystal Palace. Feel alive in the... What's he selling? Organic strawberries and cream. What do you think? He sells ancient dusty tapes of ancient dusty indie bands. No one's heard of a single one of them. Cream. Thanks. Leszarok, Johnnynak lesz igaza, tényleg összett szamuráj felvételek. És hát keressük már meg ezt az embert. Azt mondták, itt van a piacon. Itt van. Figyeld már, még szamurájos plakát, meg minden. Oda néz. Ott. Heard I No. can get some decent Mi tunes van, here. bátyja? What you mean by decent? We got Cartesian duelists, Uridine stuff, tainted Alig minden, de megnézed a Any kínálatot, az 90%-os szamuráj. Kid, you even gotta ask? Never fade away. Dancing with my axe, chipping in, you name it, we got it. Silverhand was the one true messiah of rock. I'd hand them records out like candy if I could. But a guy's gotta eat. Öreg az valami nagy fanatikus lehet, azt már látom. Now looking for No. the real deal. Lássuk már, mutasd már, mi Say, van. bootlegs from Samurai's first gigs? Fuck. First, you have got no idea what you're asking for. Not if you're so chilled about it. Látja bennünk, hogy milyen vagyunk Don't know igazi how you rajongók. found out about them Azt bootlegs, már látom. but forget it. Not gonna give them to the first gunk off the street. Nem áll. Na, I used to nyomjuk come már here valami back igazi when it was rajongó still szöveget. Rainbow Cadenza. Bootleg sure would make a nice souvenir of the good old days. Cut the scop. You're too young to remember the first samurai gigs. Weren't even a twinkle in your daddy's karoshis. Hey, appearances can be No. deceiving. How do you know this pretty face ain't an implant? All right, punk. Prove it. How'd Samurai's third ever gig end? Johnny bácsi segítség? Johnny. Johnny, my dear expert, help a chum out. Need a quick rundown of samurai trivia. Yep, third gig. Remember it like it was yesterday. Set my axe on fire, then smashed it on the stage. Crowd went wild. Well, can't wait all day. Easy. Johnny lit up his axe, then smashed it. Nope. Knew it. Who smashes their gear when they're just starting out? I mean, a new one costs eddies. És tényleg? Kibaszott tőlünk a Johnny? Hell, Johnny. Why the sabotage? Ah. Why now? Cause it's funny. Cause I'm bored. Maybe I don't like the cut Rohadjon of meg, your direkt rossz conformist válasz chin. mondott az a személy. You always freeze up like this? Played our third gig at Cadenza. Little fire broke out. Some drunk gonks tried to put it out with beer. Denny's fro got singed. Wore a wig for a few weeks. Never did get herself any tech hair. Nem tudom, mi volt ez a bezumolás. Whew. Let me think. There was a fire. Remember those gonks who tried putting it out with beer?
I almost forgot. Most Heard megfogtuk az Johnny öreget, jó started van. it actually. Tossed a cig that was still glowing. Bullshit. That cig was Carrie's, no doubt. But hey, any trouble's Johnny's fault. Mutasson már végre valami szamurájos cuccot, nem igaz What the már. hell? Only a real fan could know something like that. Hey, anyways, gotta educate the youth. Maybe you'll find something special under the table. Szerintem visszajáró vendég lesz. Have at it. Olyan szamurájos pólót is, hogy... Ó, na mi van, nézzük. Mi van itt? Van szamurájos felső. Van bakelit. Szamurájgatya. A pilóta Jackie az nem kell. Nem olyan jók ezek a cuccok. Ja, de most nézem, ez egy küldetés, ott van a bakelit lemez, azt meg kell vennünk Johnnynak, gondolom. Azt hittem, lesz valami jó cucc nála. Mindegy. Much appreciated. Tudjátok, mint a borítón is, hogy van a csávon az a szamurájos kabát, az nagyon bejön. Mindegy. Remélem, hogyha visszajövünk egyszer az öreghez, azért lesz nála valami jó cucc, mert You know, they say time is the best teacher. Used to think that was true. But look at that guy, 60 at least, but still living in 2020. Guy's your biggest fan. Not happy to meet him? Blew Socket Tower to smithereens, and it's still standing there, just the same. Don't want people getting stuck in a rut, stuck in the past. Want them to change, them and the world. In 60 years, something must have changed. Know what changed? The damn facade. Fresh interface plugs, new high fructose scop syrup and fun fruity flavors. Amúgy, mint hogyha a mai világot írnál, de kávézés ugyanaz. Different packaging. Something's changing. Maybe we can't see it, but jók ezek a kis melók amúgy. Sure. Now almost nobody remembers when a person wasn't just a meat bag full of second-hand implants. Bocs. Ezt a posztert akartam mutatni, így. Erre eldobok egy gránátot, és szerintem engem itt mindjárt agyon is fognak lőni. Valahogy innen le kéne rohadtul koccolnunk. Még akartam mutatni, milyen jó kis vicces poszter. Jó. Járművet legalább tudok hívni.